Sziasztok, én Tamás vagyok, és ez itt most egy robothal bemutató lesz, amelyben bemutatom az én távirányítós robothalamat. És ez itt az akvárium, ez a... Na, itt van az én robothalam. Ezt fogom nektek most bemutatni. Szépen beleteszem a vízbe. Majd egy kicsit hátrébb teszem. Na. És akkor ez a kis most itt fogom a távirányítót, és bekapcsolom, és most én irányítom. Aha. Várjátok. Lassú fokozat. Középső fokozat. Ugye lehet állítani a gyorsaságát. És figyeljetek, gyerekek! Most figyeljetek, mert most a kezemet mutatni fogom, és nem fogom csinálni semmit a távirányítóval. Látjátok? Nem csinálok semmit. Úszik magától. Itt a távirányító. Úszik magától, látjátok? Ez ugye egy ilyen, hogy is mondjam, ez egy ilyen automata fokozat. Lehet játszani benne akváriumban, lehet kádban is, ha nagyon akarjátok, lehet még medencében is. És nem is tudom. Lehet még akár kis tóba is, hogyha van nektek ilyen halas tótok. De csak ilyen kicsike. Na. Hát ez a robotharcska a Tesco-ba lehet kapni. Hát ilyen 6000 körül lehet megvenni. Ha valakinek tetszik, akkor vegye meg, mert ez nagyon jó. Van hozzá használati utasítás, van hozzá másik robotfark. Akkor én most el is köszönöm tőletek. Sziasztok!